mágneses ékszerek, és meg is hívtuk dr. Olajos Magdolnát. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Hogy egy kicsit beszélgessünk ezekről, az látszik, hogy szépek, de mire valók? Hát a mágneses ékszereknek az a titka, hogy a mágnes van bennük. Tehát miért fontos? Azért, mert ezek a mágnesek tulajdonképpen energiát adnak pluszba a szervezetnek. Amikor 1980-ban a japánok megszerkesztették a harmadik generációs mágneses szerkezetet, akkor lett a legnagyobb lehetőség, hogy mágneses ékszert gyártsanak, mert ezek a mágnesek tulajdonképpen neodímiumot tartalmaznak, és kis tömegben olyan erősséget tudnak biztosítani, hogy folyamatos használattal akár 100 év alatt 1%-ot veszítenek az energiájukból. Azt nem mindenit, tehát hogy ezt végig tudja tartani. Így igaz. Mire hat valójában akkor az embernek az energiáira, tehát az energiáramlására? Az energia, ez egy relatív megfogalmazás, ugye az energia, mi az energia. Tehát az életfontosságú ugye a vérkeringés, a sejtélet, és a sejtéletnek ad energiát, hogy az anyagcsere, a káros anyagok ki tudjanak válni, a hasznos anyagok be tudjanak épülni, és ebben segít a mágneses tér. Egy kis antioxidáns gyakorlatilag valami? Hát nem antioxidáns, hanem az antioxidánsokat a táplálékkiegészítők tudják adni, viszont a mágneses tér az tulajdonképpen energiát ad a sejteknek, hogy ezt ki tudják használni, hiszen a Föld mágneses tere az utolsó 500 évben lefeleződött. Erről mind többet és többet foglalkoznak a tudósok, és 1976-os években már egy japán orvosprofesszor Nakagawa egy olyan panaszcsoportot nevezett meg, amelyek a hiányos mágneses tér következtében alakulnak ki. Ezek fejfájás, derékfájás, vérkeringési problémák, felfúvódás, aludékonyság, álmatlanság, izzatottság. Tehát ezek olyan panaszok, amelyeket igazából nem lehet egy meghatározott betegségtől. Igen. És amikor mágneses térbe kerül egy ilyen szervezet, akkor észrevették, hogy fantasztikusan javul az állapota. Tehát harmonizál. Így szeretnénk szabályosan meghatározni, hogy a mágneses tér tulajdonképpen harmonizál, és hogyha testközelben viseljük, akkor visszaadja azt a hiányzó mágneses teret, amit sajnos az öregedő földgömbünk nem tudja biztosítani. Akkor gyakorlatilag ez fontos, hogy ott viseljük, ahol a probléma van, vagy csak viseljük egyáltalán magunkon való ezt a mágnest, és akkor az az egész testre hat? Hát mivel a keleti gondolkodás szerint, ugye az 5000 éves tudomány szerint, az energiánk azok csatornákba keringenek, és vannak olyan pontok, amelyeken tudjuk harmonizálni ezeknek a csatornáknak a tisztaságát, ezért a keleti gondolkodás szerint ezek a pontok legnagyobb mennyiségben ott találhatók, ahol ékszert viselünk. Ezért szerkesztették ékszerbe, tehát nyak körül, fülön, ujjunkon, ahol a gyűrűt viseljük, karcsatokat, bokaláncokat, és ezért rakták ezeket a neodímiumos mágneseket ékszerekbe. Hát miért viselem akkor, hogy szinte mindenhova eljut az energia, mert elviszi? Igazából így történik, mert a vérkeringést tudjuk biztosítani, itt a legfontosabb helyek, ahol a véredények ugye bőr felszín közelben vannak. A mágneses lapot, vagyis ezek a kis mágneses golyócskák, amelyek itt vannak benne, hideg ragasztással beépítve, ezek testközelben mit tesznek? Pozitív energiát adnak, a 4 atom vasnak, amely a vörösvérsejtekben található, azok pozitív töltést kapnak, és alapismeretből tudjuk, hogy a pozitívat taszítja. Miközben a vörösvérsejtek elválnak egymástól, energiát kapnak, megindul az egyirányú vérkeringés, nincs turbulencia, tehát nincs örvényes vérkeringés, nem csapódik ki a vérzsír a vérből, nem csapódik ki a nem ionizált kalcium a vérből a véredényfajra. Szűkület, így van, a szűkületet meg tudjuk akadályozni, és egyirányú vérkeringést tudunk biztosítani. Fantasztikus. Azonnal megvan a hatás egyébként? Tehát még soha nem viseltem ilyesmit, rögtön fölvehettem, és nem lesz. Fölveheti azonnal, semmi senkinek nem lesz igazából, 2 éves kor alatt nem tanácsoljuk, 2 évestől 120 évesig bárki használhatja, hiszen a biológiai életidő 120 év, és egyedül a terheseknek nem tanácsoltuk, pacemakert viselőknek nem tanácsoltuk, és komoly veselégtelenségben szenvedőknek nem igaz, többi mindenki használhatja. 10-15 perc múlva, igen, megérzi az ember azt, hogy jobb a vérkeringése. Ha előtte hideg ujjak, hideg lábon, kézen hideg ujjak voltak, akkor melegséget érez.
Tehát egy dinamika indul be a szervezetbe, és ez folyamatosan, ahogyan az anyagcsere állítódik vissza a normális állapotba, úgy lassan 3 hónap múlva, 6 hónap múlva, 1 év múlva, 2 év múlva gyönyörűen észreveszi, hogy több az energiája, nem fáj a dereka, ha hajol, nem tüszed be a lába, hogyha egész nap 8 óra hosszat ül, nem fáj a feje, nem szédül, rendeződik a vérnyomása, azután az anyagcsere folyamán a cukorháztartás is rendeződik, ezért diabetes mellituszból, tehát cukorbetegnek is tudjuk tanácsolni, vérkeringésben szenvedőknek. Hát ez nagyon széles. Tehát mindenkinek megelőzés. Fölveszek és sokáig fordom magam, illetve folyamatosan, akkor itt szépen apránként, de... Akkor jól néz ki, és apránként energiát ad a szervezetének, és megelőzheti a betegségi kialakulását. Na, akkor én ezt meg is tartottam, nagyon szépen köszönöm a gratulálásot Magdalának, hogy befáradt hozzánk, és hát akkor mágneseződjünk át. Köszönöm szépen.